Na, hello emberek! Én Maser vagyok. Hát már nagyon régen, jó pár hónapja nem volt videóm. Hát, de megvan az értelme. Egyrészt, hogy nyaralunk. Remélem ti is jól nyaraltok. Ezért eleve kevesebbet tudok gépezni, meg eleve videózni. És vannak még más okok is. Például azon, hogy most dolgozunk. Azaz én most ezen csak én dolgozok. Látjátok ezt a Warcraft mappa. Na, hogy itt amúgy csak annyi van a kliens. És ami hamarosan elkészül nekünk. Lehet, hogy nem lesz jó, és ezért törölni fogjuk, de ez csak egy teszt lesz. Na mindegy, de fogunk. Azaz már én nagyjából elkészítettem egy tűrhető honlapot, meg is mutatom nektek egy kis vágással. Na hát ez lenne igazából nem ez a honlap, pontosabban az a honlap, de én ezt csak így, ez az online játékok, egy egész jó honlap lesz, szóval sok minden lesz rajta. Lesz regisztráció, de most majd megmutatom azt is. Na itt tovább, ez a Fun Colors nevű játék, amit csináltam. Itt rámentek, hogy könnyű, vagy normál, vagy hard. És akkor itt az a lényeg, hogy kattintgassátok rá, és akkor mindig eltűnik. Amúgy azért tűnik ilyennek, mert nem ilyenen csináltam, hanem egy jobb képernyőn. Bármint úgy jobb, hogy ne sokkal hosszabb, mert ez egy kocka monitor, amin most vagyok. Na, így amúgy van is ilyen, hogy előző szint, következő szint, ezzel restartolni tudjátok az oldalt. Igazából aki ért hozzá, annak azt mondom, hogy ez egy location reload, és akkor így lekatszintjuk megint. Valamikor így kicsit megül is felhúzza, vagy nem, most a Bandicam. Amúgy most azért veszem Bandicam, mert most a Fraps valamiért nem akarja nekem venni a képernyőt. Na, ez a hard, hát nem is mondom, mit mondanék hardnak. A sulink után még az informatika órán mondhatnám, mint azoknak, hogy csinálják nyugodtan. Na, ezen valamelyiknél biztos benn van, hogy location reload szintén. Majd de úgy meg is mutatom a tartalmat, csak még most nem akarom élszúrni magamnak. Na és itt a menüre tudtok menni, itt kiválasztjátok. Ugye először bemutattam ezt. Na és megmutatom még a többi dolgot. Na emberek, ez a másik játék a Castle, amit jelenleg fejlesztek. Igen, Castle amúgy ez egy film. Ha ismeritek, azt hiszem viaszhatom, vagy igen. Na, itt a normál az még nem működik, az még szar. Na, de könnyűség teljesen van megoldva. De így végigvezetitek, most nem mutatom meg a végig, mert nekem is hardcore, szóval most kis vágás cheat. Na, egy kis cheatet csináltam, csak nem akartam, hogy ünneprontú legyek, és jaj, nem ide kellett volna jutnom, hát. Na, ide. Igen. Ide erre rá kell kattintani, nem rámenni, így, akkor kinyílik az a piros, és így végigvezetitek az egeret. Na és akkor itt az a cél, most jelenleg a normálra vitt, vagy nem tudom miért. Igen, ez a normálra vitt, az még semmi, hogy, de az a baj, hogy ott nem oldottam meg, és ez a Fun Colors-ra megy, mert onnan kopiztam magát a kinézetét. Láthatjátok, na, most mutatom meg gyorsan a más. Na hát, ez lenne a normál oldalunk.
Na, itt le vannak írva a Gmail címek, lehet, hogy Dominikét elrontottam, Domájét. Na, itt vannak a rangok, itt felhoz egy ilyen JavaScript figyelmeztetés, hogy figyelem a rangok öröklődnek, tehát ha veszel egy tort, akkor azt tudni fogja azokat is, mint a VIP. Igen, azt azért írtam ki, hogy véletlenül se legyen gáz. Na, itt amúgy leírja mindent szépen, és ide, ahol a főoldalon hírek van, ugyanott a rangoknál, meg itt leírja az árát. Hogy szépen nézzen ki. Remélem tetszik nektek is. Ja, egyelőre itt még csak a jávát van, mert még nem akarom betenni a kliens letöltést is, azt majd csak a végén, azért használom amúgy a jávát is, JavaScriptet, hogy tudjak ilyen letöltőt csinálni. Szóval, hogy letöltsed az oldalról. Na, ez a regisztráció, itt tudtok regisztrálni. Talkspawn-ba meg itt be tudtok lépni. Amúgy ez a Talkspawn még nem végleges, ezért, hogy így lesz. Hogy így belépsz. Amúgy, tudjátok mi van itt a regisztrációnál? Hogyha te használó névnek ki. Jaj, ezt nem értem, miért hozzá ki, hogy Open Commands. Biztos is szerverről. Na, hogy Doma99, szóval felhasználó név, name. Itt a jelszónál amúgy úgy is van megcsinálva, mint egy rendes honlapnál, hogyha beírtok, például most beírom, hogy ASD, akkor ezt nem így fogja kihozni, mint itt, hanem jelszókóddal. Nem tudom, hogy mondjam, kis kockát. Gmailnél így kihozzam, és serézzem a 99 meg, stb. Na, itt el kell fogadnatok, és csak utána regisztrálhatok. Na, kb. Ennyi is lett volna az oldalról, meg minden. Ha tetszett, like, iratkozzatok fel, és hát sziasztok! Na, várjál. Amúgy jó van, minden a szerverre örülnek, hogy itt vagytok. És bekerült új plugin. Még gyorsan elmondom, a Pegasus plugin, van MyPetünk is, és LVC. A szerver is hamarosan elkészül arra, hogy ne kelljen macsi, és hogy fel tudjatok jönni. És akkor elmondjuk. És átkerül tarcraft.hu.ivk.hu, na, az átkerül tarcraft.hu-ra. És hát, like, iratkozzatok fel, ha szeretnétek, és sziasztok!